Üdvözlök ismételten. Mindenkit ismételten. Ható vagyok. És mi a téma lesz? És olyan hosszú fog lenni. Közben megnézem ezt a tájat. Körül lehet nézni. Gondolom azt a másik kamerából, vacakból. Nézd, hogy mi a... Üdvözlök ismételten. Mindenkit! Ez ilyen téma. Ez a mozgás. És akkor itt lehet látni, hogy ebből a vacak kamerából. Nem lehet kinézni, hogy mi ez? Mi ez? Hát paré, meg kukorica. És itt vagyok a... határban. És közben gondolkodok azon, ha lehet jó sok pénzt rövid idő alatt keresni. Tudnélik, hogy vannak ilyen szex kamerás oldalak. Hát, mennyire igaz, mennyire nem. Hát jobban hangzik a telefonos szex telefon. Jóval egyszerűbb lehet. Megint az egyszerűség, és itt van, hogy megrontották a munkások az agyamat. Hogy voltam ilyen, hogy munkások között kellett lennem, ahol főleg munkás szavak voltak. Most van miatt elsorolom mi is a gászó. Látni itt a tájat is. Van ilyen fák, akácfák. Voltak ezek a használni, működni, csinálni, vackok, és mind-mind a gyönge elmének készült el, itt most már, vagy inkább modellnak, és annyi, hogy itt, hogy te sok pénzt keresi a testeddel, és változtatni kellene rajta hasizmokat. Újból, régebben volt hasizmam is. 2 éven át. És egyszerűen 3 év után meg leépült, 2 év után már eltűnt. És egyszer maradtak sima hajréteg, meg a csont, meg a bőr. Gyorsan leépül az izom, ugyanúgy az agy kapacitás is leépül. Könnyedén át lehet esni másik oldalra. Másik oldal, amelyik ilyen. Szóval, vannak ilyen kicsi oldalak. Viszont ilyen Facebookra, YouTube-ra. De ugyanez van a szociális pornó oldalakkal is. Mindig szarabb felvételt kell rakni fel. Jó sokan megnézik, mert minden van. Vannak komolyabb oldalak is. Jóval. És egyszerűen látni a tájat is, zöldet, lefkéket, részleteket, és az a baj,
egyre jobban kezdtem el felejteni a részleteket. A gyenge agy nem tudja a színeket se nagyon megkülönböztetni, se a parékat, se a... És ezt szedik ki. És nem tudja megkülönböztetni a tájat, a természetet. Nem vesz észre, hogy milyen sok minden van. Megint csak van, és a büdös munkásszóhoz tartozik. Vissza a mozgásra. Elkezdtem már. Még az izomzatról. Nincsen erős izomzatot, akkor nagy valószínűsége nincs nagy agykapacitásod se. Minél okosabb vagy, annál nagyobb az izomzat is. Kettőnek egyformának kell lennie, elméletileg. Én tudom azt, hogy a valóságban is. Látni! Itt van ilyen, vonulok ilyen galambok, rázumolok, és látszódik. Nem annyira látszódik. Odalak is egyre kevesebb valódi képek vannak. Tényleg optikai képek voltak, ezek vannak digitálisak, tisztára szemcsések, piszkosak, szarak. Lesznek is, meg maradnak is. Zoomolni. Kukoricák. Kukoricákat lehet látni. Galambok szállnak. Vannak parék is, és meg a mozgás. Legalább naponta egy rosszat kellene futni,
de nem mindegy, hogy hol fut az ember. Inkább az egyén, ha fut itten a városban, csak sétál, megromlik. Itt is lát körülötte lévőket, így nagy színűsége azt fogja látni. Nyomja a telefont egyiknek, az ördögnek, egy ilyen hatalmi szervezetnek a rászoktatásos eszközöket. És adtam egy viselkedési formát. Nem tudnak viselkedni. És ez a... egyszerűen ugyan kezdett el maradni a mozgás, meg a hasisomzat megtartása, föntartása, meg az agykapacitás. Nem tudom, valahogyan nem elég csak a kerékpározás. Néha szoktam. A derekam véget. De semmitől nem fog rendbe jönni. Tehát kell mozogni, több fekvőtámasz, hasizmot. És akkor nagy valószínűséggel a sima testi zomzatból meg lehet élni. Jó kell mozogni, jó agykapacitásnak kell lennie. Nem pedig nem egy helybe állni, biztonságosan várni, biztos keresetet. Vannak ilyen reklámok. Pont ellenkezője a valóságnak. Valóságban soha nincsen senki sem biztonságban. Nem lehet tudni azt előre se. Inkább a jelenben. Nagyon sokan vannak a... világban a... tévékben való tudásban hisznek. Minél idősebb az egyén, annál jobban úgy viselkedik, amit a tévében lát, olyan lesz a szószerkezete is neki. Van szokás szerint jóval több